Sziasztok! Sziasztok! Ma egy olyan eszközt mutatunk be, aminek már egy név szerint egy kis múltja is van, ez pedig a SAF-nak a FreeMile nevű eszköze lesz. Ez 14 évvel ezelőtt jelent meg ezzel a névvel a piacon, akkor még más jelentett az eszköz. Pár kollégának ismerős lehet az eszköz. Akkor 24 gigás eszközként jelent meg a piacon, és még csak 100/100 megabitről beszéltünk, és elég korszakalkotó termék volt. Mostani termék azért nincs ennyire korszakalkotó, nézzük is meg, hogy miről van szó. Hát ez a termék, amit most be fogunk nektek mutatni, ez az új FreeMile, ez abban különbözik a régitől, hogy ez 60 GHz-en üzemel. Igazából, ha úgy nézzük, az első FreeMile is azért volt egy picit úttörő, mert ugye akkoriban nyílt meg a 24 GHz mind használatra, mind technológiailag, valamint ez volt a SAF-nak az első teljesen integrált ilyen full outdoor unitja, mert ugye akkoriban inkább ilyen split mikrókat telepített mindenki. Hát az új FreeMile az szintén egy ilyen kompakt eszköz, az AY-os wireless szabványt támogatja. Ugye az AD, AY azért már pár éve velünk van, viszont mostanában kezd úgymond a piacon kijönni sok termék, ami végre rendesen ki tudja használni az AY képességeit. Igazából mondhatni azt, hogy maga az AD az egy olyan ilyen pilot szabvány volt, mint annó, amikor az N kijött, szinte ilyen draft volt. Igaz, hogy a gyártók készítettek rá eszközöket, de eléggé limitált volt az eszközöknek a képessége. Most ez az AY, ez kiküszöböl sok limitációt. Igazából mondhatni azt, hogy amitről már korábban volt egy videónk, amiben bemutatjuk az AY-t, hogy ugye ez egy ilyen, mondhatni, ilyen piaci kollaboráció és közös fejlesztés eredménye. Ugye a fő, vagy a munkának az oroszlán részét a Facebookék tették bele, ezzel a TerraGraph projekttel. Viszont az eddig maga ez a TerraGraph-os megvalósítások igazából így nem nagyon terjedtek el Európában. Ugye Amerikában több ilyen projekt van. Ha megnézzük, például a Cambiumnak is vannak rá eszközei, amikből vannak nagyon komoly telepítések, de itthon sajnos ez még, vagy hát ez valószínűleg nem is nagyon fog elterjedni, mivel a TerraGraph az elsősorban pont-multipont rendszerekre van optimalizálva. És hát idehaza a pont-multipont még mindig nem engedélyezett, csak a pont-pont az is regisztráció után. Igen, szóval hát igaz, hogy maga a 60 GHz az kvázi egy ilyen szabad sáv, nem licensz köteles, nem kell érte regisztráció köteles. Díjat fizetni, viszont regisztráció köteles. Így nyilván ez kicsit korlátozza a pont-multipontnak és a TerraGraph szolgáltatásnak a elterjedését is. Nézzük meg a chipseten kívül mit lehet tudni esetleg az eszközről. Az eszköz az egy kompakt, ilyen FODU egység, moduláris, ami elég érdekes, mivel magát a base unitot, azt különböző konfigurációba tudjuk telepíteni. Kapunk a telepítési lehetőségek között, mondjuk főleg, hogyha pont multipontban van, akkor az alap base unit, az biztosít egy ilyen közel 90 fokos antennanyílásszöget. Hogyha pont-pontban szeretnénk telepíteni, akkor kétféle antenna is a rendelkezésünkre állhat. Van egy kisebb teljesítményű ilyen box antennánk, kicsit hasonlít amúgy, mintha megnézzük a Mikrotiknek az eszközét. Ez egy... A Cube-ra gondolsz? Igen, hát igen, a Cube-ra. Ugye a Cube is 60-as, csak ugye az AD-s. És szóval megkapjuk ezt a 10 decibeles antenna lehetőséget, ezzel már tudunk ilyen rövid távon pont-pontban, ilyen pár száz méteren pont-pontban operálni, valamint ami eléggé jó hír, hogy végre ilyen mondjuk úgy 60 GHz nagy távolságnak számító ilyen kilométeres pont-pont lefedettséget is elérhető az eszközzel, a nagyobb antennájával, van egy 30 decibeles nagy antenna, és ezekkel lehet összekombinálni a FODU-t, valamint még kapunk egy precíziós rögzítőt is. Zsombor, jól értem, a
központi fodóegység, amit említettél, az működik, az a kliens eszköz is, és a bázis eszköz is egyben. Igen. Szóval tud bázisként is funkcionálni, és kliensként is ugyanúgy. Nagy távolság esetén ugye többen használják, főleg pont-pont átvételre a kedvező árérték miatt a 60 G-s eszközöket, de nagyobb távolságra. Itt ezzel az eszközzel elérhető azok a távolsága, mint a Ubiquiti LR eszköz, az R5 LR és a Wave LR-re gondolok, amik látják a 60 gigának a tetejét, 70 gigának az alját. Ez eszköz is alkalmas arra, hogy ebbe a spektrumba üzemeljen? Igen, az eszköz az támogatja a teljes AD, AY csatorna lefedettséget, ezt az 1-től 6-os csatornáig, és a nagy távolságon az érdekes rész az 5-ös és a 6-os csatorna, mivel a fizikai érdekességként a 60 GHz, szóval ez az 57 és 71 GHz közötti rész, az képes megütni olyan harmonikus frekvenciákat, ami a légköri oxigént gerjeszti, ezáltal nagy a csillapítás, és szerencsére ezen az 5-ös és 6-os csatornán relatíve minimális az oxigéngerjesztéses csillapítás, és ezáltal elérhető ez a 2-3 kilométeres hatótávolság pontban. Hát alapvetően ez a 5 és 6-os csatorna majdnem a millimétervévnek a 70 és 80 gigához tartozó tartománya lenne. Hát végül is igen, de ugye igazából amikor már így átlépünk ez az ilyen 24 GHz-es tartományba, ugye akkor a centiméter vévet azt elkezdjük elhagyni, és igen, ezek már tényleg milliméter vév rádiók. Ha megnézzük, hogy a piacon egészen ugye a 80 GHz-ig találkozhatunk ilyen eszközökkel, amik ez a milliméter vév bentben vannak. Szóval igen, a kérdésedre válaszolva, ez az eszköz ez képes közel azonos teljesítményt hozni, mint a Ubiquiti-nek a nagy hatótávolságú ilyen LR linkjei. Gyártói technikai vállalás szerint a távolság 6 km feletti is lehet pont-pontban a két nagy antenna használata mellett. Szerintem nézzük meg az eszközöket is, hogy mit tartalmaz a doboz, kukkantsuk meg, hogy min kell meglepődni. Hát, maga a doboz az nem kimondottan egy érdekes, saff barna dobozt, egy kis kockát. Szóval először ez a 10 decibelles antennák. Tízeceles. Igen. Maga a fodóeszközünk, ez egy nagyon ilyen kis kompakt csomag. Ugye ebben a kiépítésben ugye kapjuk a 90 fokos nyílásszögű szektorantennánkat, ez így már relatív egy kész eszköz, ugye csak fel kell raknunk mountinggal, és üzemeltethető is. Nagyon kicsi, kompakt, kis könnyű eszköz. Méret alapján a szélterhelés is igen könnyű, és úgy látszik, hogy a bordázattal ellátták, hogy a hűtése is elég megfelelő legyen. Bár igazából ugye nem nagy fogyasztású ez az eszköz, mert kb. Olyan ez a 10 wattos kategória. A gyártó úgy ír a 8-tól 17 wattig. Az eszközön kapunk 2 rezes portot, kapunk egy PoE bemenetet, ami szerencsére 2,5 G-s, szóval már kapunk multi-gigabitet, mivel optimális esetben a rádió az képes 2 gigabit feletti átvitelre, pont-pontban, valamint kapunk egy gigás PoE kimenetet, amit relatíve szabadon felhasználhatunk. És annyira kompakt kiszerelés, hogy a 2 tömszelencet is megkapjuk hozzá, és a tápegységet, és a hozzátartozó tápkábelt is, meg egy nagyon puritán rögzítési metodikát, de ezeket már ismeritek. Én úgy maga az eszköz betáplálási szinten az AT-PoE kompatibilis, bár mondjuk, hogyha tényleg szeretnénk róla üzemeltetni más eszközt is, és már tényleg bele akarunk nyúlni ebbe a 40 wattos kategóriába, akkor azért nem árt, hogyha mondjuk egy PT betápot adunk neki. Biztos, ami biztos. Persze ez mind telepítés és kábelhoz függő,
de amúgy AT-vel is maga boldogan elmegy az eszköz, simán benne van teljesítmény kategóriában. Akkor nyilván, hogyha szeretnénk pont-pontban üzemeltetni, akkor lehetőségünk van egy 10 decibelles antennát feltenni, ez nagyon egyszerű, az eszköz úgy van kialakítva, hogy egyszerűen csak rácuppantjuk az antennát, 4 csavarral rögzítjük, és akkor már kapunk egy pont-pont linket. Ez az antenna, ez vélhetőleg egy prizmát tartalmaz, ami összpontosítja, vagy igen, koncentrálja. Igen, igazából maga ez az antenna, ez valószínűleg ez egy ilyen Fresnel struktúra lehet, bár igazából nem túl részletesek az adatlapban arról, hogy hogyan is működik belülről az eszközük, de ez valószínűleg ez egy Fresnel antenna, ami koncentrálja magára az antenna modulra, ami az eszközben található. Érdekesség, hogy súlyra körülbelül ugyanakkora, mint maga az kliens eszköz, vagy a bázis kliens eszköz. Tehát azért a prizma tartalmazhat megfelelő mennyiségű anyagot. Ehhez a kicsi antennához egy nagyon egyszerű kis felfogatást kapunk, ehhez még a gyártó nem adja, meg nem feltétlenül ajánlja hozzá a professzionális tartószerkezetet, nyilván szélterhelés és a egyéb terhelések miatt. Hát igen, meg ugye igazából ugye kis távolságra relatíve egyszerűbb beállítani az antennát, de amikor már mondjuk kilométerekre beszélünk, és ugye 60 GHz milliméteres band, ugye itt oda kell arra nagyon figyelnünk, hogy ezek nagyon érzékeny eszközök, nagyon-nagyon pici maga az egész Fresnel zónánk. Talán úgy is hívják, hogy PEMBeam. Igen, mondhatjuk PEMBeamnek, mert hiszen szintén tényleg centikről a legnagyobb Fresnel zónában is maximum egy ilyen méter közeliről beszélünk. Szóval ugye ennél szintén ugye elengedhetetlen az, hogy csak optikai rálátással működik a link, valamint ugye nagyon finoman be kell hangolni, még akár ilyen kis távolságon is. Itt nagyon lényeges ezeknek az eszközöknek az elhelyezésére odafigyelni arra, hogy a tartó szerkezet az minél stabilabb legyen, ha lehet, akkor oldalfalra vagy falra legyen szerelve. A oszlopoknál azért a minimális mozgatás pont amiatt, hogy millimétervévről vagy PEMBeamről van szó, ott nagyon kitetté teszi az eszközt arra, hogy az eszköz nem működjön túl stabilan. Igen, szóval igaz, hogy az eszköz egy ilyen kis pici rádió, kvázi mint egy SXT, viszont a telepítése az legalább annyira pontosnak kell lennie, mint egy rendes nagy mikrónak. Szóval tényleg nagyon fontos az, hogy rigid legyen a rögzítés, stabil, lehetőség szerint minden legyen vízszintesben, függőlegesben, mivel ezeknél ugye ez a PEMBeam miatt nagyon érzékeny a rádió minden nemű eltérésre. Szóval nagyon horizontálisan, vertikálisan is a lehetőség szerint függőlegesen és vízszintesen kell állnia. Azt hiszem, bár igazából a SAF-nál annyira nem, de más eszközöknél az ilyen 60 gigás tartományban tényleg azt ajánlják, hogy lehetőség szerint ilyen 1-2 fokon belül ne térjen kell a függőlegestől, vízszintestől rögzítés esetén. Szóval akkor nézzük meg a nagy antennát. Amire talán a legnagyobb érdeklődés lesz a távolság miatt. Szerintem a tartószerkezetet is vedd el a Zsombor, mert arra is ugye miért szükség lesz. Látható azért az összeszereléséhez nem kell túl nagy képesítés. Adott a központi egység, ráhelyezzük ugyanúgy a antenna bővítményt, rögzítjük csavarral, majd a radonpalást is úgy ráhelyezzük, és azt is rögzítjük ott, és csak egyféleképpen lehet a palást is ráhelyezni a tányérra. Hát szóval igazából nem túl sok extra. Kapunk egy kis alumínium parabolát.
Viszont ugye ennél a felhasználásnál már erősen ajánlott a komolyabb rögzítést feltennünk, mivel ezzel tudunk nagyon finoman hangolni. Ugye látszik, hogy mindkét irányban csavaros finomállítási lehetőségünk van, mind horizontálisan, mind vertikálisan. Kapunk egy kis szögsegítséget is, de amúgy nagyon, nagyon hasonló, mint a piacon lévő összes többi eszköznek az ilyen precíziósabb mountja, de persze szerencsére ebben a kombinációban is relatív ez egy kis könnyű eszköz, könnyű felszerelni. Az áráról még nem esett szó, hogy hova kell kalibrálni ezt az eszközt. Ugye sokan a SAF-tól megijedtek, amikor elhangzott valószínűleg az elején, hogy SAF a gyártó, mert nem a olcsó árára híres a SAF. Ez az eszközt azért másképp lőtték be a piacra. A Ubiquiti eszközeihez képest egy kicsivel drágább, de megközelítően úgy rossz a tudást tudja produkálni, így versenyképes tud maradni a piacon, pláne úgy, hogy az eszközre egész jó szállíthatósági lehetőségek vannak és folyamatos ellátás. Bár a SAF nagy mikróknál megszokhattuk, hogy 5 éves garanciánk van, ennél az eszköznél 2 év a garancia. A termék adatlapját azt a oldalunkon megtaláljátok, és ott meg tudjátok nézni, hogy pontosan mivel is fogtok dolgozni, és ugyanott látjátok, hogy mennyi eszköz van készletes, és mikor érkezik a következő szállítmányunk. Amit még kérdeznék, Zsombor, hogy az eszköz az milyen technikai tudással bír a többi hasonló piacon lévő 60 gigás eszközbe ez képest vagy mellett? Hát alapvetően az eszköz az nagyon hasonló a piacon lévő, hasonló árkategóriájú és hasonló stílusú eszközökhöz képest. Ugye azért ez nem egy nagy mikro, hanem egy kicsi integrált eszköz. Ez többek között azért is van, mert ez is a Perazónak a chipset és antenna modul megoldására épül. A 60 GHz-es AD-AY megoldások között mégis a Perazó az egyik legjobb ilyen butikgyártó. Legjobb teljesítményt és legegyszerűbb integrálhatóságot adja a gyártóknak. Bár igazából a SAF az nem írja le, de több mint valószínű, hogy ebben a Perazónak a PMX 2142X-es antenna modulja található, legalábbis így a specifikációk alapján. Ez ugye AY képes félband és fullband csatornaszélességre. Ez azt jelenti, hogy elérhető vele a 2 GHz-es csatornaszélesség, nem csak a 1.25-ös, mint mondjuk a AD-s eszközök esetében. Szóval képes ugye 2 gigabit, és a felett egy nagyon pici átvitelre, valamint beamformingot tud, és pont multipontban 32 kliens támogatása is lehetséges. Lehet majd a jövőben, hogyha esetleg ez is engedélyezve lesz itthon is, és könnyen megoldható. Hát nincs más hátra, mint hogy kipróbáljátok, jelentkezzetek nálunk, az eszköz elérhető. Sziasztok! Sziasztok!